Ajaj, megint rossz emberek. Finoman. Szabó úr! Jaj, hát itt vagyok meg ön mellett, basz! Hát ne igaz, hogy nem látja! Hát ez nevetséges volt most. Hallod? Ez durva volt. Konkrétan ott voltam mellett és leszakított a fűre. Keep your head down. Na, szóljad neki! Hát ez nagyon komoly, hát ezt nem hiszem ez az ember. Majd Will, te beszélj helyettem, mert én nem akarok hozzászólni. Bazd meg! A betyárját! Tisztelni kell az idősebbet, de ez már durva. Direkt leszorít. Vili, nem vagy ideges, ugye? Nem, csak itt van mögöttem a buri. Hú, arra megcsúsztunk. Ezek a buri meglökött, bocsánat. Hú, megcsúsztam. Ennyi Zelfi. Nem tudom. Bocsi Zelfi. Bocsi, mivel rájöttem a fékre, azt megbicsaklott az autó, hallod? Teljesen meglepődtem. Belementem a fűbe, kanyarba. Mennyi, mennyi? Jó, bocsi. Fú, Will, ezer bocs. Nem tudom, mi történt. Semmi gond. Kibinek csináltunk egy kis előnyt. Meg kell óvni. Sokat nem érsz vele. Arra húzza, ha mégis úgy döntök, hogy aztán kivágok jobbra, akkor jobbra megy. Hogy teljesen letörelt a pályára. Óvjátok meg! Na, hogy óvjátok meg! Mit érek el vele? Hát azt éled el vele, hogyha agyon lesz büntetve, akkor talán többet nem fog is csinálni. Na majd most elkezdjük lassítani egymás, Buri. Lehetséges. Ugye pályát jó, jó lenne. Jól lenne. Ha már kilöptetek, legalább az előnyémet adjátok itt. Mi a csordás, hogy nincs kék zászló. Ó, Vila, kiosítás közben rá kell kemés a fékre. Most meg kitorpedoztalak volna, úgy betapadt.
kész dodge-en party van most. Kemény. A kanyarból el szoktuk csak venni a gázt ötödikbe. Második szektor. Mikor először utána megjöttél, harmadik hatulában voltunk. Vagy mi ide? Én azért merész voltam ott, azt láttad? Már nem emlékszem. Kicsit visszabettem a gáz, mert nem akarlak kidobni. Kegyetlenül rá az a kormány. Köszönöm, hogy rá lehetne menni. Na. Nem előzlek meg. Nem kellett volna lázni, nem tudtam, hogy bűnös vagyok. Hát megint meglöksz. Hát milyen dolog ez? Hát lassú vagy, ne haragudj. Jó. Hát most tudom, hogy bunkonság. Lassú vagy, mozzak, menjél már. Nem szokott ilyen lenni, Bill, de ne haragudj, tényleg lassú vagy most. Oksa. Csak ez a pályán kibaszott volna, mert hát, előtt. Ez a pályán. Hiába vagy 5 tizeddel gyorsabb, azt azért ki tudom védekezni. Kivéve, hogyha lököd, ugye, de... Mint az óvodába, mi? A szalait rébe fogtam volna. Hát, de ez most nem az a parti. Mondtam, hogy kölcsönösen lassítjuk majd így egymást. Csordáson, akkor sátrágom magam már. Nem merek gázt adni mögöttet, Bíró. Éreztem, hogy összeír a két autó, az meg. És nem is nyomtam a gázt. Hú, de jól csatáztam Szilágyival. Már megint? Mhm. Sokkal többet ér. Nem, nagyon felül játszott.
Persze, Muri, mert ilyenkor kénytelen vagyok szűken fordulni és a kigyorsításra optimalizálni, érted? Még hogyha vesztünk is tempót. Másképp nem tudom kivédekezni. Három kör. Vagy annyi nincs. Soma megbolondul a közvetítésbe, szerintem miattunk jön. Én feladom. Te tudod. Semmi értelme. Az a pályán nem lehet előzni konkrétan. Nem egyszerű. Lehet. Azért ügyed, Muri, hátra hibázik. Nem. Ha már úgyis vége van, úgyhogy nem tök mindegy. Will? És megvan a második hely! Nem mondod, hogy kigyorsításom? De! Megcsúszott az autóm a fenejére! Az utolsó kanyarban! Hú, basszus! Gratulálok! Köszi! Mondom, volt a kommentárban, hogy Murányi! Oltári, na, jó meccs volt, jó volt ez, Muri. Hát kár volt azért az egy-két ilyen kis pöccintésé, de azért az... Többet előre forduljon? Megvan. Bocsi... Hogy benne van. Bocsi... Addig, amíg nem csúszok ki, addig oké, addig teljesen oké. Bocsi, Vil, minden érde. Olyan? Fú, nagyon kemény volt. Figyelj, egyértelműen lassabb voltam nálad, tehát ez egyértelmű. Ez egy elég szar verseny volt. Figyelj! Kétszer kilőtte, de úgy élve. Csak, engem háromszor. De élveztem amúgy.